De szülye, bazd meg. Igen, már megint ketten vagyunk, csak hogy enyhén megsúgom. Enyhén sugod? Jó. Igen. Már megint. Igazi autista, vérbeli. Utána nézett ilyen videót, hogy how to autist. Itt a magozóbánt kell. Azt kell engem megazom, hogy ne. Jó, nekem van. A magozóban menjünk már. Hát te hülye vagy, ott a VP. Hol? Azt mondja. Mi? De ne, pofáztam, hogy ott a VP. De mi ez a tü-tü-tü-tü-tü? Beszélök, bazd meg. Scope! Mi ez a fegyver? És scope-val működik? De nincs rajta a scope, akkor shotgunba lő, vagy mi? Ez Gergely most már Akkor zsidó nem is kéne lett. nekem bár, de... De miért oda planteli azt a szart? Istenem, don't plant there the bomb. De ekkor szar nem lehet, hogy nem bír egy olyan pontot választani, ami bárhonnan lehet. Miért kell mindig olyan helyet tenni, ami a legnagyobb fasság? Nekem főbaszom van. Ez is olyan, mint hogy kitennéd, mit tudom én, a pohart az asztal szélje, de az nem esik le a gyereknek, hogyha középre teszi, akkor bárhonnan eljönni. Nem, mindig meg kell kérni az egész retkes asztalt az. Egy. Meg volt a koxi. Szűszeg. Anya lett. Mit csinál? Istenem, bazd meg, azt a elkezdenek kengőzni. Jaj, 2 VP. Mi vált pisztoly, amikor volt még golyócska benne? El se hiszem. Hogy nyertünk mi kör? Ne basz fő. Mi a kurva élet? De ez meg mit néz? Hogy bírtam 3-szor mellé lőni? Érted? 3-szor levártam a saroknál. 3-szor. Mit csinál? Úristen! Ez hülye. Hú, mekkora egy szar, de hogy bír melléd lőni? Hallod, én ugrálok, sprintelek, azt... Hát tényleg nem találnak el! De mi bő volt? Mögötted. Gege, ne basz fő, mögötted. Hát ki sem mer jönni, érted? Apu De... Tögölj már meg! De! Veszek novát. Kölyök, az elbaszolt ez a fenyő. Fejen lövöm, érted? Fejen lövöm 2 méterről, és ugyanúgy rohangál tovább, mint hogyha az előbb a búzamezőn virágot szedett volna, vagy nem tudom. Lehet, hogy vaktöltényel lőttél. Hát persze, megcsaptam én. 2 nézünk, de... Ez a játék, ez elbassz. Hát de geci, ezt én nem hiszem. De jönnek be az meg egy... Én már nem mondok semmit. 3 retkes golyóból haltam meg. De ez meg mit csinál? Idiot! Én ezt nem hiszem. Fölveszi a VP-t, és azt a szarszfotot
nézi, amit én is, és a másik autista. Igen. Vegyünk eskét. És ilyen zseniális megszólalásokkal spékeli, hogy go be fast. Az LNP-ben van magyar. Én leszarom. Tegye rám, az kész. Van smoke-od? Ah! Nem ölsz meg! Azért mondom. Már 6 HP van. Nem hajni, bazd meg! Hát ne... Kár! Purple! He's car! Purple! Ne kúrjon már! De bazd meg! Lőtt! Hal! Doboznál buzi Gergely, mindjárt kifogyok távol, csinálj már valamit, fel megőrül. Gergely, mi a fasz? Mi? Te szar! Jaj, 2 VP! De a faszomat csinál a gyerek! Purple! Te Istenem, bazd meg, le... Ennyi, kész. Autistákkal nem lehet. Várj, akkor menjél már, bazd meg. Nincs ott senki, bazd. Vettél Zeus-t. Nem. Túl jó lenne. Go longáká. We gonna kill Google. Jó, mert... Bano, are you kidding me? Red and Nova. Já, Jó, Yellow már meghalt. bazd meg.